laktam a Megvártigeten, ott vannak ilyen turkálók, így fordul a villamos, és akkor bal laktam akkor még nem volt meg a név, de már így keresgéltem a fejemben, és akkor kint volt egy ilyen turkálónak a kirakatába, tudod, és ilyen kék neon fényben úszott az egész, és ezzel a foszforeszkáló ilyen szövegkiemelővel, fehér lapon, új bála, és akkor így megláttam, és ez az, megvan a név. Hát a Malévjel az meg ugye, az picit ilyen politikus, ha azt vesszük, vagy nem tudom, vagy egy ilyen kicsit ilyen reakció ugye mostani dolgokra. Ugye olyan, mint nekem ugye a Malév sasról, hogy az jött eszembe, hogy a Malév logóról, mint egy ilyen birodalmi sas. És akkor ugye ezt egy ilyen antifasiszta logóként szokták megfordítani, hogy ezt a birodalmi sast, és akkor gondoltam, hogy ezt így átültetem, vagy aktualizálom egy picit így a magyar közéletbe. Hát ilyen fura technókat írok igazából. Ezek az ilyen furcsa, ilyen mikrogrúvok, amikor pici zajok egymás hegyén hátán. Gyors 145, 150, 160 BPM mellett. Amikor így kihallasz belőle csak egy groove-ot, de már így nem tudod meghatározni, hogy honnan jön. Így körülbelül ilyesmik érdekelnek. Mint a Jeff Mills, például a Jeff Mills zenék. Az ilyen 95, 96, 94 körüli Jeff Mills zenék. Nagyon szikár, nagyon lecsupaszított, industriális, de ilyen fura törzsi az egész, és igazából csak egy motívum, ami viszi az egészet a hátán. Így keresztül mindenem, és közben ilyen borzasztó futurisztikus az egész, de tök egyszerű valahol. Régen nyomtam ilyen tertáncot is, azt nem tudom mennyire vágtad. Post-hardcore, néha ilyen stoner, néha ilyen full free, szabad zene volt, ilyen improvizációs. Még ez volt a logónk, egy pólóm, egy kis csapda. Nekem ez az elektronikus zene volt mindig így az alap, így az előbb volt, mint az ilyen gitárzenék. Maga a táncnak ez az ősi funkciója, ez így izgat, meg így érdekelnek ezek a törzsi dolgok, de nem ilyen, nem tudom, mint a Goa zenékben, nem tudom, ilyen szinten. Inkább csak az, hogy egy tánc közben így megmutatkozik valahol, hogy egy tömegben, vagy nem tudom, egy társadalomban így mennyi potenciál van, mennyi energiát tud kiadni magából, ha együtt mozog, és ilyen. És ez így izgalmas, hogyha nem vagy elégedett ugye ezzel a világgal, amiben élsz, és próbálsz valahogy mozdítani a dolgokon, akkor figyeled ezeket, vagy nem tudom, nekem ezek így. Nekem mindig felszokott, a Rákosi koncerten is tök jó volt, amikor tudod, ez benne van ez a feszültség, és látod, hogy tényleg ott van az a tömeg, akiben van potenciál, és ki tud fejteni egy csomó energiát egyszerre egy időben. Ez így mindig ilyen, valahogy ez egy pozitív dolog szerintem. Még ha közben, mit tudom én, egy csomó más indulat, meg dű, meg csalódottság, meg kiábrándultság is így keveredik az egészbe, de mégiscsak azért akció, tehát így akárhogy is nézzük. Akkor itt a szárnyaimat bontogattam Budapesten, és tudod, így friss diplomásként ilyen moziba jegyszedő, Greenpeace toborzó, Sony TV árus is voltam, Sony promóter, meg talán dolgoztam építkezésen is, meg gyümölcsfeldolgozó üzemben, egy csomó helyen. Aztán végén a sex shopban kikötöttem. Igazából csak ami borzasztó abszurd volt, úgy éreztem. Volt egy ilyen valami nagy ilyen fesztivál meeting, 10-valahányból azt hiszem kb. 30%-át azt így kirabolták. De úgyhogy mit tudom, pisztollyal. Az ATM-nél így levetették vele az összes
lóvéját, de ilyen 12 éves kisgyerekektől. Hát ugye engem így nem raboltak ki igazából, mert pont már így semmi nem volt nálam. Szóval egy ilyen kabaréba fordult át az egész. Szintén a telefonom is valami, nem tudom, 10 éves, szóval így konkrétan visszaadták. Akkor a végén volt egy csomag, valami Oreo-szerű, ilyen brazil változata az Oreo-nak, egy szatyorba, és akkor így azt elvitték. Hát vannak ilyen preferenciák a könyvespolcon, és ugye van például, amiből rengeteg van. Krasznahorkai van sok, meg Pelevin, meg Thomas Bernhardot szeretem nagyon, meg ilyesmiket. Beckettet. Sok depresszív, sötét, de nagyon vicces könyvet. Aztán ugye amikor ilyen számcímeken agyalok, akkor sokszor az van, hogy csak így körbenézek, és így elolvasok valami random szöveget valahonnan, és az így triggerel valamit. Az összes szám, vagy szinte mindegyiknek a címe az valamilyen máshol levésre, meg ilyen egzotikus tájakra, meg stb. Tehát ilyen furcsa helyekre utal. A fényevés az amikor Prágában játszottam először, akkor elvittek egy ilyen vegán étterembe, és ott volt így konkrétan egy Bavarian menü. És ilyen kristályokat melegítettek valamilyen spéci lámpába, és akkor azt kellett inhalálni, és így ők azzal laktak jól, ezek a formák. Tehát így ott volt az étlapon. Ja, és akkor így innen jött ez, hogy Bavarian High Society, hogy valamilyen fura, pszichedelikus állapot, amikor ilyen lázálomszerű, kicsit. Ugye ez a riós flash is ebben is benne van, hogy ezt is ilyen, nekem egy kicsit ez ilyen apokalipszis most-szerű világ, egy hangulat, úgyhogy ezeket csípem eléggé. Ennyi igazából.